Pont most hallgatottál, amikor elindítottam felvétel. Boldog szülinapot, Sanyi. Most videózik, apa. 7 éves vagyok. 7 éves? 7 éves vagyok. Még egyet szülinapot. Csodás kis 7 éves lányom. Isten éltesen, mindjárt hozom az ajándékot, jó? Nem jól van, de még nem tudom, hogy mi lesz. Na, én mindjárt jön. Lelophatok addig róla egy csokit? Hát persze. De előbb fényképezzük le a tortát. Már lefényképeztük, sőt most már videózza, apa. Jó, akkor videózzuk. Legény kis tortikám megesszük. És veszek. Nagy ajándék készül nekem. Igen? Izgulsz? Nagyon izgulsz? Nagyon. Jó, most innen? Na, hát tessék kicsikém, ezzel a papival közösen. Gyere, nézd meg én. Egy puszit adjál létszés a papinak is, meg a maminak is. Isten éltesen, menj oda öreg apádhoz is. Megköszönni? Isten éltessétek. Jaj, köszönöm. Na nézd meg kicsim, hogy mit kaptál. Vannak benne. Hát, nem tudom. Nézd meg, életkém. De te tudod, mert te csomagoltad be. Hát én tudom, csak te majd megnézed. Ne ötlétessen. Lányosan, kislányom, nem traktorosan. Jaj, mi ez? Na, tudod, ez micsoda? Fűfej. Itt tegyük Azt bele a a helyre. Képzeld De el, jó buli! hogy meg kell locsolni, nézd csak, és így kinő neki a haja. De szép. Meglátod, és nyírhatod a érzést A a fejét. fejet. Megcsináljátok majd anyával, jó? Aranyos, olyan szép, a többi is. Tetszik? Persze. Ez micsodik? Na, az micsoda? Na, ez micsoda, képzeld, ez olyan színes szerveze, ami úgy működik, mintha festék lenne. Ebbe vizet kell rakni, és akkor ide bele tudod a tégelyekbe mártani, és tudsz vele festeni. Nagyon köszönöm. Nézem, mami? Lehetette. Majd kincsem úszer. Még van benne? Jó, nézzük meg a többit is. Lassan, nem kell kapkodni. Anya, nyisd csak ki neki. Nagyon szépen köszönöm. Mi ez, mama? Na mi ez? Mi ez? Lehet, hogy egy gyönyörű tor meg ceruza? Elképzelhető? Szép örökíró, meg egy szép... Mi ez? Csak vigyázz a rotrinkegyet, ne nyom ki kicsim, akkor eltörjük. Hogyan kell kikapcsolni ezt? Ezt nem kell kikapcsolni, és csapad ide anyának. Vissza kell az ujjaddal. Benyomod hátul, az elejét Le tudsz visszatolod. írni. Majd, ha már majd nem tudom, nem szabad elég nekik, ugye? Nem, grafit, hát ne tudd meg, miket hegyezünk állandóan kilószámra. Az egyik az örökíró, úgy. Tolnak hívjuk. Hát hol? Igen. Majd, hogyha már írtak az iskolába, akkor majd elviszed, jó? Én nem mondom, mert anyukám is örökírónak hívja. Akkor még így szólították, amikor a mami járt iskolába. Jaj, de Jaj, hát mi ez? Próbáljuk föl gyorsan. Nevettem róla? De ez nekem a legjobb. Majd beteszitek, anya elolvassa. Te eldobtad a papírt? Nem dobtam. Látod, mami, Meg nem kell neki olvasnom, nagy dolog. anya. Hát azt Jaj, tetszik nagyon a éhes legjobban. vagyok, úgyhogy együtt már fogok. Jó van, hát előbb ezt leszedjük. Megnézed Na, azért próbáld föl a Próbálj statyét. épp föl, hadd lássam, jó? Csak a sapkát. Jó, ez is csinálni. Milyen jó nagy pomponja van, de jó Én pofa. éhes koromra. Várjál, rajta hagyjuk a cinkét, addig hátul. Színikét. Színkét, jaj de jó. Nagyobb a pompon, mint a fejed. Nézd, csak gombre. Nagyon csinos. De jó. Jól áll. Annak is kell. Persze, Hát majd próbáld akkor föl Kész, de légy. jövő héten már kell. Mínusz mondott jövő hét végére. Jaj, de csinos. Na, hát nagy színes leszel. Tudod, a fejre? A pacsaja. Nagyon csini. De Várj egy nagyon csak. jó ez a sárga sapka.